Hát szia Marian, üdvözöllek itt a Szegedi repülőtéren. Mit keresel te itt, az a kérdésem? Hát 20 éve vágyom, hogy ugorjak egyébként, igen. Tehát Igen. durván 20 éves korom óta szeretnék ugrani. Szóval ugrani fogunk. Igen, És az a kérdésem, ilyesmi. hogy honnan fogunk ugrani? Égből? Magasról? Honnan föntről? 3000 méter? 3000, igen. És mi a másik kérdésem, hogy mivel fogunk ugrani? Mi visz fel oda minket? Repülő? Ez a harap nevezetű repülőgép? Remélem, nem. De ő. Utolsó kérdésem, Azt hittem utolsó kívánságom. kivel fogsz te ugrani valójában? Attilával? Velem? Nem. Ő is vele? Én úgy mondom akkor, csapj ide és irány 3000 méter. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah, when I'm at the mall, security just can't fight them all. And when I'm at the beach, I'm in a Speedo trying to tan my cheeks. What? This is how I roll. Come on, ladies, it's time to go. We headed to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service. Watch! Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Marian, hát akkor engednek, hogy gratulálok a 1500 méteren a születésnapodhoz. És egyben azt szeretném még mondani, hogy én úton vagyunk 3000 méteren. Mondjál nekem valamit az érzéseidről, hogy érzed magad? Pulzuszámra vagyok kíváncsi, adrenalin szint. Kész vagyok. Olyan még nem nagyon volt olyan élethelyzet, hogy jó hozzájussak, tehát most körülbelül olyan. Zsibbad a kezem, lábam. Csak igen. De akkor tudod, hogy jól érzed magad? Nagyon jó, nagyon jó. Folytathatjuk az utunkat 3000 méterre? Most már menjünk. Akkor csak ide, és folytatjuk az utunkat 3000 méterre. És azon az ajtón fogunk távozni. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. I'm sexy and I know it. Hát igen! Igen! Ezt nem hiszem el! Ez volt a zuhanás része! Most következik az ereszkedés, és mit üzenünk a lentieknek? Próbáljátok ki! Csapj ide! És oda vigyorgunk! Szeretlek, szívem! Szeretlek és köszönöm!
És gratulálok neked, Marian! Ez volt egy ugrás a tandemzónával és a tandemszegeddel. Veled és velem, ha tetszett, csapj ide! Nagyon! És gratulálok neked, szenzációs voltál! Köszönöm szépen! Puszi mindenkinek, túléltem! Szuper volt!